Videónkban a Varia felső menüsorát mutatjuk be röviden. Minden opciót csak felhasználó nevünkkel belépve és tervünket elmentve használhatjuk. Az elmentett tervet 365 napig őrzi meg a szerver. Ha még nem regisztráltunk, akkor ezt könnyen megoldhatjuk a bejelentkezés menüpontban, a felhasználónév létrehozására kattintva. Itt nevünket és e-mail címünket kell megadni, elfogadni a felhasználási feltételeket, valamint kétszer beírni a kívánt jelszót. Elsőként a felső jobb oldali ikóra kattintva konyhánk terméklistáját kapjuk meg, az összes felhasznált bútorral és kiegészítővel, valamint aktuális eladási árukkal. A levél ikóra kattintva tervünket elküldhetjük e-mailben, míg a kék ikóra klikkelve a Facebookon is megoszthatjuk ismerőseinkkel a konyhánkat. A nyomtatóra kattintva érdemes az összes nézetet nyomtatni, vagy PDF-ben menteni, ekkor egységenként és égtájakként, felül- és oldalnézetből méretekkel, és 3D-ben láthatjuk tervünket, valamint a terméklistát is az árakkal. A nagyméretű árajánlatot kérek gombra kattintva megyénkénti bontásban találjuk a Varia 16 kivitelező partnerét. Válasszuk a referenciák alapján a legmegfelelőbbet, adjuk meg a telefonszámunkat, esetleg írjunk megjegyzést. A Varia kivitelezői ezek után fel tudják venni a kapcsolatot a konyha megálmodójával, segítenek a tervezésben, ötleteket adnak a megvalósításhoz és pontosítják, véglegesítik az árajánlatot.